Egy éjszaka a sürgősségén láttam olyan dolgokat, amiket nem tudom, hogy valaha ki tudok-e törölni az emlékezetemből. A magyar egészségügybe bele sem mennék. Magamhoz hűen a pozitív oldalát szeretném megragadni, és azt elmesélni nektek. Szörnyű volt. A keresztanyukámhoz mentem be, mert keresztapukám hajnalba kelt, és mondtam nekik, hogy akkor szívesen bemegyek őt leváltani, hogy haza tudja menni aludni. Au, au, au. És hát 8 órát mondtak ott a várakozási időre. Nem gondoltam volna, hogy tényleg 8 óra lesz. Azt hittem, csak ijesztegettek. Az első 2 órában így a falnak támaszkodva átsorogtunk, mert nem volt ülőhely, és olyankor még csak így félfüllel hallottunk bele a dolgokba, de így igazából nem voltunk a váró közösség részei, de aztán elkezdett már nagyon begörcsölni a lábunk, és helyvadászatba kezdtünk. Aztán egyszer végre behívtak egy bácsit, és nagyon gyorsan leültünk. Úgy éreztem magam, mintha hirtelen egy ilyen filmbe lennénk, és olyan karakterek voltak, amiket tényleg kitalálni se lehetett volna jobban. Tényleg zseniális emberek vannak odakint. És ahogy leültünk, igazándiból belettünk vonva ebbe a várótársaságba, és hát elkezdtek hozzánk néha beszélni, vagy kérdéseket föltenni. És ugye az elején még félve válaszoltunk, de aztán egészen belemelegettünk. Volt egy néni, akit behoztak a mentősök. Fekvő ágyon volt, és egy ilyen kis törölközővel volt letakarva a drága. Folyamatosan mondogatta, hogy szomjas, senki le se szarta, úgyhogy keresztanyukám vitt neki egy vizet. Aztán utána megint mondogatta, hogy szomjas, akkor utána én vittem neki egy vizet, majd egy idő után elkezdte mondogatni, hogy ő nagyon-nagyon fázik, és hogy ő kér egy takarót. És volt mellette egy fekvő bácsi, akinek volt egy nagyon szép takarója, és az ő hozzátartozói mentek ki az autóba, és hoztak be a néninek egy másik prédet. Szóval tényleg olyan volt, mint egy ilyen kis család. Utána ez a néni mondta, hogy éhes, én sajnos csak egy mandarint tudtam fölajánlani, azt nem kérte, nem kérte a mandarinomból. Egy hölgy, aki végig csöndben ült egyébként, odavitt neki egy szendvicset. Egy úr pedig vett neki kávét, szóval varázslatos volt látni, hogy van még az emberekben jóság, és ennek a néninek volt egy őrszeme, egy másik néni, aki hát szintúgy csak bejött ma estére. Valamilyen úton, módon azt hiszem rokonok voltak, és ő volt a kedvenc nénim. Hát ilyen formát tényleg kitalálni se tudtak. Azt se tudom, hogy fog, nem is lehet elmesélni.